Na kérem szépen, itt van ez a 3 könyv, amin bemutatom, hogy milyen az a bizonyos csúszótok. Az angol nyelvterületen ezt egyébként a szakmabeliek 10 minute slipcase-nek mondják. A slipcase az azt jelenti, hogy csúszótok a könyveken, a 10 minutes pedig azt jelenti, hogy 10 perc alatt el lehet készíteni. Nos, hát ez inkább 20 perc, de nekem egy fél óra is elkészíteni. Ezt szeretném most bemutatni. Lehet vastagabb kartonból csinálni, ugye ez a személyes bibliámnak a tokja, már évek óta használom, egy kicsit már rongyolódik, de nagyon jól védi a műbőrkötést. A másik, ez is egy biblia, ezt is megmutatom. Kicsit nehéz kihúzni belőle, milyen nincs az a bevágás, majd a végén mutatom, ez is egy biblia, és ez is remekül védi a könyvet. Hát ez egy ilyen kicsi, a Johann Frinzel karácsonyi történetekre csináltunk a múltkor egy ilyen tokot közösen, a gyülekezeti kreatívon. Nos, hát ilyen tokot szeretnénk készíteni. Amire szükségünk van ezekhez a munkálatokhoz, bocsánat, előbb megmutatom, hogy majd erre a könyvre szeretnénk egy tokot csinálni. Fekete István 21 nap, aranyos történetek vannak benne, ez egy kb. 60 éves könyv, és erre fogunk, ez egy kisebb méretű könyv, tokot csinálni, ki is teszem ide félre. Nos, milyen eszközökre van szükségünk? Az egyik nagyon fontos eszköz az a vonalzó. Ezt a fémvonalzót érdemes használni. Ez egy 30 cm-es, de jó, ha van nagyobb is. Ez mondjuk egy 70 cm-es, ahogy látható, és aztán bizonyos műveletekhez nem árt, hogyha még hosszabb van. Ez pedig egy 1 méteres, igen hosszú, vastag fémvonalzó. Ezt ki lehet váltani, az Obiban kapható, mondjuk az Obiban, ez egy ilyen szegély fém, élfém, vagy nem is tudom, küszöbb fém. Ez nagyon jó, hosszú részek elvágására, különösen azoknak, akik kezdők, mert hogy amikor vágunk mellette, akkor ez a fala, ez védi az ujjunkat, és így simán tudunk vágni. Az első és legfontosabb balesetvédelmi kérdés az éppen ez, hogy amikor vágunk, akkor a vonalzót le kell fognunk, és amikor lefogjuk és vágunk, akkor nagyon fontos, hogy az ujjunk nehogy belelógjon abba, ahogy jön a kés, mert akkor levágunk belőle egy darabot. Én amikor elkezdtem könyvet kötni, akkor az első fél évben 2-szer vágtam le egy-egy darabot innen, de már begyógyult. Szóval ezek voltak a vonalzók, ami még nagyon fontos, legyen nálunk snitzer, vagyis kés, amivel tudunk vágni. Ugye ez például az Obiban is kapható, de hasonló kis masszív a Teddyből is szereztem be, csak hogy látható legyen. Nagyon jó kis kések, mert ugye ennek cserélhető a pengéje, illetve hogyha már megkopik a pengének a hegye, akkor itt direkt az aljából kiszedett támasztóval, ha jól beállítjuk, akkor remekül le lehet törni, és akkor van egy friss vágó hegyünk. Ezt vissza is teszem, egyébként a tartalékkést itt szoktuk bent tartani emögött, hogy kéznél legyen. Szóval ez a kések, felhívom a figyelmet, hogy léteznek ilyen kések is, ugye ez a patchwork munkákhoz, főleg szövetekhez való, ehhez a feladathoz ez nem alkalmas, úgyhogy ezt félreteszem, nem használjuk, a feleségem használja szövetanyagok vágásához. Szóval megvannak a kések, nem árt, hogyha van egy ollónk is. Ami még hasznos lehet, az a könyvkötő csont. A könyvkötő csont, ezt marha lábszárból csinálják, és az ember sokat használja, akkor ilyen szép fényes lesz
szép fényes lesz itt a hegye, mert hogy ezzel fogjuk majd lesöndörgetni jól az éleket, de azt egyébként hullónyelével vagy körömmel is meg lehet majd csinálni, mutatni fogom. Ez egyébként olyan 2-2500 forintért lehet kapni a könyvkötőboltokba. Ezek pár száz forintosak, a fém vonalzó az egy kicsit drágább. Kezdésnek nem muszáj mind a háromfélét megvenni, egy 50-essel lehet kezdeni, és az 50-es az kicsihez is jó, nagyhoz is jó, az olyan 2000 forint. Ami még fontos, hogy legyen egy ilyen vágó alátétünk, különböző méretben lehet kapni, ezt egyszer kell beszerezni, mérettől függően van 15 000-ért, a nagyon nagyok az 30 000 forint, de nagyon-nagyon hasznosak. Ami még szükséges, nagyon jó, hogyha van nálunk jegyzetpapír, én ilyen levágott papírokra szoktam felírni a méreteket, mert hogy a méréssel fogjuk kezdeni. És ami még fontos, hogy legyen nálunk ceruza a jelölésekhez. Én nagyon szeretem ezeket a 05-ös rotringokat, így szoktuk nevezni, nem is tudom mi a becsületes neve, ugye a Rotring cégről kapta a nevét. Nagyon szeretem a 0,5-ös, ugye létezik belőle 0,35-ös is, ugye itt tudom mennyire látható, a 0,35, ez vékonyabb, ezzel az a baj, hogy annyira vékony a grafit, hogy amikor húznám, akkor letörik, nagyon-nagyon könnyen letörik, ez annyira nem alkalmas, tollat nem szívesen használunk, hát ceruzából ezek a HB-s ceruzák is alkalmasak lehetnek. De egy ilyen beszerzésre is érdemes, a legluxusabb, nem tudom, 2500 forint egyszer kell megvenni, a belek azok sokáig kitartanak, egyébként ezzel érdemes majd jelölni. Szóval van egy ilyenünk, hát egy olló sem árt, hogyha itt van, az nem rossz, és akkor kicsit elpakolunk, ugyanis könyvet is félretesszük, ugyanis azzal kell kezdenünk, hogy megmérjük a könyvnek a méreteit. És ezt fel is írjuk. Itt van a könyv, ugye fogom lehetőleg a legkisebb vonalzót, és megmérem, bocsánat, az egy könyvjelzőben, ezt majd kiveszem, mert itt tartok az olvasásában, az a 71. oldal, csak hogy tudjam, de hát egyszerű, mert a Hú nevű vagy című fejezetet fogom majd olvasni. De legközelebb azt mondja ez, és akkor megmérem itt a vastagságát. Egy picit, ha rányomok, az nem rossz, mert ugye levegővel vannak tele a lapok, és akkor itt megmérem, ez, ahogy nézem, ez olyan 16 mm, és akkor 1 mm-t hozzáteszek, akkor az ilyen 17 mm, akkor az nem lesz olyan passzentos, úgyhogy ide felírem, hogy 17, ez a vastagsága, 17 mm. Jó, ha minden milliméterbe számolunk egyébként. Igen, akkor a magassága, azt megnézem, azt fönt is, lent is 1 mm-t érdemes ráhagyni, és akkor az így 192 lesz, ez a magasság, ez volt a vastagsága. Akkor van egy magassága a könyvnek, ugye az 192 mm volt. Inkább még egyszer megmérjük, csak azért, mert ahogy az asztalosok, inkább kétszer mérünk, egyszer vágunk, mert ha ezt elrontjuk, ez egy nagyon kritikus pont, ha ezt elrontjuk, akkor nem fog illeszkedni rá a csúszótok. Oké, és akkor természetesen kell még a szélessége is. Itt ez attól függ, hogy mennyire akarom a tokba bele csúsztatni a könyvet. Például ezen látható, hogy ez itt az eresznek a széléig van belecsúsztatva a könyv. Ugyanez látható mondjuk a Bibliámnál is, ugye itt is van egy kis rés, de lehet rövidebbre is, hogy kicsit több látszódjon ki a könyvből. Hát én akkor körülbelül idáig ez jó lesz, ez ugye így, az 100 mm plusz egyet mondjuk ráhagyok, hát nem hagyok rá, legyen 100 mm, ez pedig a szélessége, ugye ez, az pedig 100 mm, tehát van egy 17 vastagság, 192 magasság, 100
szélesség. Ha ezek a számok megvannak, ezt ide félreteszem úgy, hogy azért még látható legyen, vissza fogunk térni, és most jön az a rész, hogy választunk egy kartont. Hát én ezt már előre kiválasztottam, nem is tudom ez hányszor hanyas karton, de nagyon jóféle karton. Sajnos már arra sem emlékszem, hogy hol vettem, ez 500 magas, és akkor a szélessége az pedig, hát az 70 cm, tehát 700 mm, és ugye az azt jelenti, hogy ez a 60-as, ez át sem éri. Ja, most látom, ez 600-as, nem is 700-as, szóval ez csak 600-as, ez nem éri át, ezért jobb lesz majd választani egy másikat, de először is el kell kezdeni rámérni a könyvnek a méreteit. Azzal kezdjük, hogy ezt a 17 mm-t, amit kiszámoltunk, azt elkezdjük ide rámérni. Tehát itt van egy 17 mm, hát ez legjobb, hogyha néhányszor rámérjük. Itt is van egy 17, meg itt is van egy 17. Még azt nem mondtam el, hogy ezek a kartonok egyébként 400 forinttól kezdve mind a két oldalán mintásak az 500 forint, bocsánat, majdnem 1000 forint. Mutatni akarok olyat, amit én nagyon szeretek használni, mert ilyen kis aranyos kis minták vannak. Itt ha sikerül kiszednem, például ez is ugye egy 700x500-as, vagy 70x50 cm-es, és ilyen nagyon jó pofa kis minták vannak. Most azon gondolkozom, hogy ehhez melyik illik jobban. Hát inkább maradok ennél, mert ugye ez színben a klappol. Ezt félre is teszem ezt a kartont, és akkor, ahogy láthattuk, már az első le lett mérve, akkor fogom a métereset, az a biztos, és akkor lehetőleg pontosan illesztem a mérésekhez, és akkor húzok egy ilyet. Ugye megvan ez az első. Hát itt van egy kis, nem stimmel, hát igen, mert ez most már itt 18 mm, ez itt 17 mm, aha, na, például itt látható, hogy elmértem, úgyhogy ezt is egy kicsikét beljebb kell. Ugye már ha nagyon laza a tok, az sem túl jó, ez is így a 17, úgyhogy inkább, igen, amit még nem mondtam, hogy érdemes jóféle puha radírt is tartani magunknál, és akkor, ha puha, én ezt egyébként 2B-s heggyel rajzolom. Na, hát akkor biztos kezdjük előről, tehát itt van egy 17 mm, igen, akkor itt már megvan a 17, ez pontos volt, és akkor itt is megvan a 17, mert ugye ez az előző, ez kicsit magas lett, úgyhogy ide, és akkor újra nekiállunk, és akkor ez egy milliméterrel, másféle kisebb lesz. Jó, tehát megvan a 17 mm-es csíkom. Most jön a következő, ugye tudjuk a magasságát a könyvnek, ugye tehát 17 mm volt a vastagság, és akkor 192 a magasság, 192-t innen a vonaltól mérjük ki. Ez is egy kritikus pont, szóval ezt is jó, ha precízen mérjük ki, mert ugye a könyvmagasság nem mindegy, hogy mennyire feszül bele a könyv. Nyilván egy kis mozgástér azért van, hogy feszes vagy kicsit kevésbé feszes lesz, akkor az oké. Akkor ez jön a következő vonal. Ezt is megpróbáljuk, vagy megpróbáljuk egy vonallal megrajzolni. Nézem, hogy
jó, pontosan stimmeljen. Hát jó. Oké, hát ezek azok a pontok, amikor nem mondhatjuk azt, hogy körülbelül jó, ennek most lehetőleg precíznek kell lennie. Egyébként a 192 meg 17 az 207, és akkor még rámérhetünk, hogy a szélétől kezdve 192, 17, az, bocsánat, az 209, és akkor az annyi is. 209, ha összeadjuk a papír szélétől. Igen, stimmel. És akkor most jön, hogy a 17-et újra rámérjük. Ide. 17. 17. 17. Oké, ez is stimmel. Ezt pedig, hát ha akarjuk, akkor meghúzhatjuk, de azt is lehet, hogyha nagyon nyugodtak és higgadtak vagyunk, és azt gondoljuk, hogy ez jó, akkor rögtön neki eshetünk a késsel. A késnél, a vágásnál érdemes egyszer ugye lazán végigmenni rajta, egy nagyon picit a vonalzó fele, nagyon picit lefelé kell nyomni, hogy vágjon, illetve ne térjen el, ne kördjön el, és akkor jön a második vágás, a második, még mindig halljuk, hogy serceg, na itt-ott már érződik, hogy át van vágva, és akkor többször is vághatjuk, ha nem elég éles a kés, és akkor itt már megnézhetjük, hogy már le is vált. Jó, szuper. Akkor mindig zárjuk el a snitzert, hogy ne vágjuk el a kezünket, és akkor ez egy pluszlap, ami majd később jó lesz, ugye egy hasonló méretű könyvhöz, kartonból a maradék, és akkor itt van a levágott papírunk. Na most ezt a borító úgy fogja beborítani, hogy ebbe az irányba is, ugye, meg ebbe az irányba is behajtogatott borító lesz, látni fogjuk majd, és akkor ilyenkor jön az, hogy elkezdhetjük mondjuk erről a végéről vágni, vagy mérni először, ugye a magassága, bocsánat, a szélessége a könyvnek, ugye ezt a 100 borítónak, a 100 mm volt, akkor úgy csináljuk, hogy levonunk 5 mm-t, az 95 mm, és akkor az első, hogy kimérjük ezt az 95-öt. Lehet a vonalzót így is használni, meg így is használni. 95, mondjuk idáig, 95, mondjuk idáig tart, és akkor most jön ez a rész, hogy ezt nem végig húzzuk meg, hanem csak az egyik vonaltól a másik vonalig húzzuk meg a vonalat, ez majd később érdekes lesz. Közben jutott eszembe, egy pár eszközt az elején elfelejtettem megmutatni, de majd most a lépéseknél megmutatom, és akkor most jön az, hogy most már a 100 mm-t mérjük ki, tehát a könyvborító szélességének a tervezett méretét, ugye az volt az a 100 mm, így, és akkor ezt itt, az a jó, ezt viszont itt már végighúzhatjuk a papír két végéhez. Ugye van egy 95-ös, de rá is írom, hogy ez itt a 95 mm-es, ez pedig a 100 mm-es, és ahogy mondtam, itt nem húzzuk ki a vonalat egészen. Ugye le lehet azért ellenőrizni, hogy a két rész egyenlő-e, ugye 190, hát 195 és fél, megnézzük ezt, és hát ez is 195 és fél, tehát úgy tűnik, hogy ez jó lesz. Ez azért is fontos, mert tudjuk, hogy a lap eredeti derékszöge az itt meg volt. Ez azt jelenti, hogy ha jók a méretek, akkor ez is itt derékszögű lesz, és ez nekünk nagyon jó. Oké, és akkor most jön az, hogy rámérjük a könyvnek a vastagságát, ide, az pedig, ugye emlékszünk rá, hogy 17 mm volt, innen kimérünk 17 mm-t, oké,
17 mm-t, ez is itt megvan. Jó, és akkor ezt is meghúzzuk. Ez megint csak olyan, hogy hát én úgy szoktam, hogy oda teszem a ceruzát, és akkor odaillesztem, és az egyik pont az már fixálódva, ezt is végig meghúzhatjuk. És most csinálhatunk egy ellenőrzést, hogy a könyv ráillik-e. Hát ez így szépen beleillik, úgyhogy jó lesz a méret, főleg, hogy ez a rész kell, hogy beleilleszkedjen. Úgy tűnik, hogy ez is egy jó méret, és akkor hát itt a szélességet látjuk, hogy ha idáig tart, akkor az pont ideál, szépen egy pár milliméterre a könyv elé. Jó, oké, akkor kérem szépen ez is megvan, megyünk tovább, ugye ezt a 100 mm-t, ezt most ide is kitükrözzük, a 100-as, meg itt is itt a 100-as. Ugye a vonalzónak az az érdekessége ennek, hogy ugye centiméter, milliméter, és akkor ezen a felén milliméteres beosztás van, ezen a másik felén pedig, itt pedig fél milliméterenként, nagyon finoman lehet vele mérni. Szóval megvolt a 100 mm, és akkor ne felejtsük el, hogy ugyanúgy, ahogy itt, ezt csak a két vonal között húzzuk meg. Jó, ez is megvan, ugye ez a 100 mm-es, akkor még a 95-öst is tükrözni fogjuk. 95-ös, inkább a vonalra az úgy elegánsabb. Ez 100, igen, akkor itt a 95. És akkor ez is itt a 95-ös. Jó, és akkor ezt ugye meghúzhatjuk, de ha merészek vagyunk, ugye itt megvan a 95 mm, ha merészek vagyunk, ugye látjuk a két pöttyöt, akkor rögtön erre rá is rakhatunk. Most, hogyha ügyesek, rutinusok vagyunk, hogy kicsit erősebben megnyomjuk, és a jó irányt tartjuk, akkor előfordulhat az, hogy egy vágással is le tudjuk vágni, de inkább húzunk többet, az a finomabb. És akkor még megmaradt egy ilyen karton, ami akármire is jó lehet. Szóval, itt van középen a 17 mm-es könyv. A gerinc, ugye itt a 100, nézem, hogy mennyire látható. Remélem, hogy látható lesz a videón is. Ugye 100 és 95. Kicsit közelebbről is megmutatom, azért biztos, ami biztos. 17, 100 és ott van a megfelelő. Oké. Itt vagyunk, és akkor most elkezdjük bevágni. Ehhez megint csak kell a fémvonalzó. Én ezen a sarkán szoktam kezdeni. Bejelölöm ezt a találkozási pontot, ugye ameddig rajzoltuk, és ezt a vonalat, ezt meghúzom. Jó, az le van vágva. Akkor a következő, hogy innen egy olyan 3-5 mm-t belépek, fönt itt a ponthoz rögzítem, és kivágok egy ilyen kis pofás kis háromszöget belőle. Most ugyanezt itt is megcsináljuk, csak itt a 3-5 mm-es belépéssel kezdem, ugye itt van a csatlakozási pont. Jó, oké. És akkor itt pedig folytatjuk a függőleges, vagy teljesen más, és akkor megint kijött, ugye van két ilyen kis jó pofa háromszögünk, itt pedig megvan a háromszög. A következő lépés az az, hogy itt ezen a ponton bevágok egy ilyet, illetve egy olyan 1,5-2 mm-rel szintén kivágok egy háromszöget. Ugye ez megvan. Itt hasonlóképpen leteszem ezt a háromszöget, és ezt is behúzzuk. Párhuzamosnak kell lenni. Oké. Jó, tehát képződött itt egy ilyen kis fül.
Most fordítunk rajta egyet, és ugyanezt a másik végén is megcsináljuk, tehát itt ezt behúzzuk, 3-5 mm-t rátesszük, oké, ez rendben van, itt akkor megvan megint a háromszög, és akkor itt jön a következő lépés. Ezt is meghúztuk, és ezt is levágjuk. Oké, tehát itt is megvan, hogy összesen majd 4 háromszöget vágtam ki belőle. Most jön az a rész, hogy itt középen is ezt a kicsi háromszögeket megcsináljuk. Hát ilyen 1-2-3 mm. Függ attól, hogy milyen vastag a könyvnek a kemény borítója, mert hogy ez fog majd felhajtáskor oda becsúszni. De ez csak egy apró háttérinformáció. Itt akkor megint megvan a jó, a bevágás, a pici háromszög. És így a pici háromszögből is ugye 4-nek kell lennie. 4 pici háromszög, 4 kicsi, ez, erre nincs már szükségünk. Jó, és akkor visszafordítjuk. Jó, tehát itt van előttünk a kivágott papír. Most jön egy olyan különleges lépés, amit úgy hívunk, hogy bígelés, vagy angol nyelvterületen creasingnek hívják, törésnek hívják. Ezt a legegyszerűbb egy ilyen sima késsel csinálni, nem az éles részével, hanem ezzel a bizonyos tompa végével, tehát ebben az irányban lehet ezt elvégezni. Ez pedig úgy néz ki, hogy oda teszem a vonalzót, és az első vonal, ami itt van, ugye odaillesztem, és nem végig, hanem csak a vonaltól a vonalig megcsinálom. És akkor nyomok rá még egyet, 2, és innentől be van törve. Ezt onnan tudjuk, hogyha hajtjuk meg, akkor ilyen nagyon szépen a vonal mentén fog megtörni a papírunk. Ugye itt látszik, hogy szépen párhuzamos, és most jön a könyvkötőcsont, ezzel szépen el lehet, nem nagyon erősen, hogy egy kicsit így felálljon, de kicsit rá lehet finomítani, szépíteni. Hát maradhatunk is ezen az oldalon, igazából akkor menjünk jobbról szépen végig balra. Ugye a következő az így, a másik vonalnak jön a bígelése. Jó, ez is megvan. Ugye itt is lefogjuk, vagy ugye még elegánsabb, hogyha oda tesszük a vonalzót, és akkor a vonalzó mentén törjük meg, ezt lehet azzal is fokozni, mert ezt csak derékszögig kell hajtani, hogy itt kívül a könyvkötő csonton egy kicsit meg söndörgetjük, és akkor megvan ez a fele. Ugye úgy fog állni, most egy kicsit elspoilerezem, hogy így van benne a könyv, és így fog állni a tok rajta. Akkor szépen megyünk tovább, jöhet a következő. Jó, és akkor ezt is itten megbígeljük, ezt akkor visszahajtjuk, ahogy a másik oldalon, ugye itt a derékszöget próbáljuk majd tartani, körülbelül meg is van. Jó, és akkor az utolsó függőleges bígelés, az pedig itt van, ugye, letámasztom, és szépen végighúzom, így. És megvan. És akkor ezt visszahajtom, ugye itt már lehet a könyvkötő csontot nem erősen, csak finoman használni. Tehát készen vagyunk a függőleges bígelésekkel, ugye már kezd összeállni. Most ezek itt lifegnek, mivel ebből sokat le fogunk vágni, ezért én azt szoktam csinálni, hogy így ilyen 2,5 centire eleve ezeket levágom, hogy ne figyeljenek ezek itt, egy jobban kezelhető lesz, ezt is ide beillesztjük, és akkor így, ez remek. Jó, itt tartunk, és akkor most jön az a rész, hogy akkor megbígeljük, ugye nem ezzel levágjuk, össze is húzzuk, hanem ugye a késnek a tompa
hátuljával, ugye itt, és akkor itt is megbígeljük. Ugye ez azért van, hogy ezt is itt be tudjuk derékszögig hajlítani, ezt is itt be tudjuk hajlítani, de még egyszer mondom, igazából úgy elegáns, hogyha ezt ide tesszük, és akkor ezzel ott kövkötő csont alatt szépen megcsináljuk, és hát ugyanezt lehet ezzel a kicsikével is, ezzel a kis füllel. Jó, akkor ez is megvan. Így. A másik oldalt szintén ugyanez. Ugye ne ijedjen meg senki attól, hogy én itt a belső felén írásokat hagytam, mert hogyha megnézzük, ezek belül lesznek, tehát kívül szép marad a papír, akkor ezt szintén felhajtogatjuk, megfelelően, ahogy a bígelés megtörte a papírt. Jó, akkor ezt is megtörjük, és akkor megint csak a vonalra illesztjük, a kövkötő csonttal meg lehet ezt kicsit erősebben húzni, és akkor derékszöget azt jobban, szebben, egyenletesebben fogja tartani. Jó, szóval itt tartunk, és hát igazából most jönne az a rész, hogy már össze lehetne ragasztani. Bígelni már nem kell, kövkötőcsont jól jön, mérni nem kell, hulladékra már nincs szükségünk, itt van a könyvünk, rajzolni már nem rajzolunk, már most vágni se, és akkor most jön ragasztás. Na hát a ragasztást azt ugye többféle ragasztóval is végezhetjük. A Technocore Rapid papírragasztóként ugyanolyan jó, mint bármelyik másik. Hát én most egy ilyen vízbázisú ragasztót választottam. A Duvilaxnak hívják, nem drága, csak hát annyi, hogy ezt azért föl kell keverni, meg ugyebár vízbázisú, tehát a papírt meghullámosítja, ha túl sok van rátéve, vagy hogyha a papír nincsen lenyomva. Ezt itt a szélére ki rakjuk, az le fogott csordogálni. Na, azt felszedjük, mert a ragasztónak semmi keresni valója itt. És akkor hát az ilyen kis részleteket viszonylag könnyen lehet ragasztani. Hulladékpapír, ez kenőpapírnak hívjuk. Ez azért jó, mert ez védi a többi papírt attól, hogy összekenjük. És akkor ugye itt látható, hogy ezt a kis fület behajtottam, nem tudom mennyire látható. Ugye itt van a kis fül, és ezt aláteszem a kenőpapírt, és ezt így visszahajtom, és akkor erre egy nagyon picit, csak az ujjammal, csak egy nagyon kicsit, akkor fogok és szétkenek. Jó. Ugye ez lesz az egyik fülecske, és akkor a másik oldalon ott lesz a másik fül. Ugye azt is egy nagyon pici kis ragasztóval megkenem. Oké. És akkor most jön egy kritikus rész. Ugye a ragasztó nem maradjon az ujjainkon, hogy ne felejtsük el, ezt behajtjuk, felállítjuk derékszögbe, és itt a kis fülecskét kiragasztjuk a függőlegesen álló részhez. Tudom, nem egyszerű, mert ezt ugye két kézzel mind a két oldalt egyszerre kell fogni, közben a derékszöget is érdemes tartani, de amint megköt, akkor már jók vagyunk, nyerők vagyunk, annál is inkább, mert a következő fázisban már szépen összefogja, tehát itt nem tudom mennyire látható, de ugye ott van belül a ragasztás. Ugye itt látható a derékszög, jó be kell ragasztani. Itt a másik oldalt is ugye megvan ez, egy pár pillanat után már nem fogja
elengedni, és hát ugye ez függőlegesen áll már, és akkor most jön az, hogy kívülről mind a két oldalt rá kell ragasztanunk a másik borítót, vagy a takarót. Ugye így ezt kívülről szépen majd rá ragasztjuk. Ehhez azt kell tenni, hogy egy picit várunk azért, hogy a másik megkössön, és most megint segítségül hívjuk a kenőpapírt, ezt ide tesszük, és akkor belülről is teszünk egy kenőpapírt, nem tudom mennyire látható, de ugye itt belülről is, hogy ne kenődjön be. Technokollal sokkal egyszerűbb egyébként, ez a könyvkötő ragasztó kicsit macerásabb, bonyolultabb, és akkor szépen, hát ezt kisméretű ecsettel is meg lehet csinálni, bevallom az őszintét, én most azért nem lusta vagyok elmosogatni utána az ecsetet, meg mindent is, hanem ezt szépen elkenem, ugye ez vízbázisú, jó, így, és akkor ugyanezt megcsináljuk, na hát ott egy picit túl is mentünk, ugyanezt megcsináljuk a másik oldalon is, ezt behajtottuk, és akkor ez pedig a másik oldala, ugye itt, szintén ugyanezzel a technikával, be is kentük. Még annyi, hogy itt úgy látom, egy picit kezd beszáradni, úgyhogy ezzel ide egy nagyon kicsit visszalépek, és akkor itt a széli részeket azt még megkenem, meg kevés lett rá ragasztó. Jó, oké, ez megvan. Akkor ezt kenőpapírt félretesszük. Húha, itt a borító egy kicsit ragasztós lett, nem baj. És akkor felhajtjuk és ráragasztjuk. Ugyanezt a másik oldalon is megcsináljuk. Felhajtjuk és ráragasztjuk. Ugye itt már most nagyon sok minden nincs lehetőségünk illeszgetni. Ugye könyvkötőcsont jó, mert így, ha valahol nem ragadna le, van egy ilyen kicsi, akkor az alá egy nagyon kicsi ragasztót be lehet küldeni, és akkor megoldódik a probléma. Jó. Oké, akkor ez ott jó lett. Ez is jó lett, és akkor azt lehet csinálni, hogy beállítjuk, és oké, és akkor itt a könyvkötő csonttal bemegyünk, és az illesztékeket jól megnyomkodjuk. Egyik oldalt is, itt egy kicsit kenőcsös lett, meg a másik oldalt is. Jó. És akkor már nagyjából kész is van a tok. Szennyeződéseket érdemes lekapni róla, ha lenne rajta. Jó. Itt is van egy kicsi. És most bele is próbálhatjuk már a könyvünket, hogy beleillik-e. És akkor hát ez így jó szépen beleillett, ugye ez a tok. Így, és akkor hát itt még egy kicsit megnyomkodhatjuk, hogy jól legyen lenyomódva. Most előfordulhat, hogy valahol egy picit túllóg a papír, mert ferdén vágtuk. Ez nem gond, mert akkor ebből itt le is tudjuk vágni ezt a kis pluszt. És akkor mintha mi se történt volna, az a helyére került. Jó, és akkor most jön az a rész még, és ehhez kell még egy eszköz. Ugye egyrészt itt látható, itt bejelöljük, hogy meddig csúszik bele a könyv. Másik oldalt is, meddig csúszik bele a könyv, azt így bejelöljük. A könyvet kivesszük, és kell egy olló, ugye az sem árt. Ezt így szépen levágjuk a könyv kilógásának megfelelően. Hogyha valakinek jobban kilóg a könyv, akkor természetesen hosszabban is meg lehet hagyni, de úgy tűnik, hogy ez elég. Még itt érdemes egy kicsit, hogy szebb legyen kiradírozni a jelölés
nem a jelölés mentén láttuk volna le. De kenőpapírt eltakarítjuk. Ez most már megy a kukába, és akkor ugye ezek is szemetek, ezt mi hamarabb érdemes visszacsukni, hogy nehogy beszáradjon. Ugye, és akkor hát itt van a tok. Kipróbáljuk, hogy beleilleszkedik-e. Jól beleilleszkedik. Kivesszük, és akkor most az, hogy a kihúzáshoz hagyunk egy kis helyet az ujjainknak. Ezt én úgy szoktam, hogy akkor hát így körülbelül ugye bevágom másik irányból is, megvan az egyik fele, és akkor a másik oldalról is csinálunk így átlátható, hogy körülbelül hol van egyik oldal, másik oldal. Egyébként, ha nem pontosan odaillik, az se gond, mert amikor rárakjuk, akkor a két oldalt egyszerre úgysem látjuk. Jó, tehát itt megvannak az élek, szépen belecsúszott, ez most már szépen szárad meg, egyébként Technicolnál is hasonlóan gyorsan szárad, és akkor így kész is van a tokunk. Jó, és akkor a behelyezést azt nagyon egyszerű, mert kicsit ilyen ferdén belerakjuk, az szétfeszíti, belecsúszik fönn, beleilleszkedik, és akkor mehet is bele. Úgyhogy ez a csúszótok el is készült. Köszönöm, hogy figyeltetek, köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok! Na jó, legyen egy perc extra. Megmutatom a V-alak kivágását ezen a Biblia tokon is, mert ezen még nem vágtam ki. Nagyobb Biblia, kicsit nagyobb ilyen, hogy is mondják, nagyobb bevágást csinálunk. Így megvan, és akkor ezzel egyszerűbb kihúzni, ugye, mert itt meg tudjuk fogni, és akkor könnyebb, egyszerűbb kihúzni így a Bibliát. Jó, tehát van itt egy ilyen, ugye ezt most csináltuk, ezt a múltkor a kreatívon, az is megvan, és akkor van itt egy Biblia is. Most már tényleg vége van.